álláskeresés előtt magától értetődő módon azért pár dologgal fel kell készülni. Elsőként én beszereztem egy brit mobilszámot. A telefon szempontjából is a talán legegyszerűbb megoldást választottam. Van a GiveGaf nevezetű szolgáltató, ami tulajdonképpen úgy működik, mint egy Tesco Mobile. A másik szolgáltatónak a hálózatát használja, viszont nagyon jó árakat tud biztosítani. A Magyarországra irányuló hívások, amennyiben vezetékes telefon felé indul, csupán 4 forintba kerül, és a mobil hívása is csak 16 forintot fog felemészteni percenként. Miután ezzel megvoltam, ezt írtam be természetesen a CV-be, melyet aktualizálás helyett inkább teljesen újra teremtettem. Ezt követően a LinkedIn profil volt az, amit szintre hoztam, és már neki is vágtam az álláskeresésnek. Mindezeket természetesen még Magyarországon követtem el. Számos platformon küldtem el a vállalatoknak a jelentkezésemet, ezekről a hirdetésekről azonban hamar kiderült, hogy szinte kivétel nélkül fejvadász cégekhez futnak be, akik az önéletrajzot tanulmányozást követően egyből bevizsgálják a LinkedIn profilt is. Pozitív összkép esetében pedig kaptam egy hívást az aktuális fejvadásztól egy gyors 20 perces telefonos ismerkedés és egyeztetés erejéig. Az összes telefonhívásra igaz lesz, hogy a legfontosabb kérdéseket az ember hogyan létét, az időjárást és a költözési szándék hátterét illetően kihagyhatatlannak bizonyultak. Az ország elhagyására adott válaszom olyannyira sikeresnek bizonyult, hogy több kérdést nem is kaptam erre vonatkozóan. Egyes esetekben a céges HR körülmények kihagyható, az általában mézes-mázas megnyerő félórás beszélgetés teljesen fájdalommentes, az alapkérdéseken túl csupán pár részlet kifejtésére kerül sor az önéletrajz vagy LinkedIn profil alapján. Innen kerülhet az ember egy alapképességfelmérő tesztre, melyről már nincs egyértelműen pozitív véleményem. Lássuk! Úgy tapasztaltam, hogy a képességfelmérő tesztek azok egy fontos részét képezik általában a felvételi eljárásnak. Az első ez a Verbal Reasoning Test, amelynek célja, hogy felmérje, hogy mennyire is van képben az ember az angol nyelv használatában, mennyire érti a szövegeket, és mennyire tudja összerakni ezeket logikailag. Ennek is van nehézsége, hiszen nagyon kevés idő áll rendelkezésre, nagyjából 5-6 ilyen szöveget, és mindig szövegre 3 kérdést kaptam, és erre volt 18 perc. A következő úgymond matematikai minimumnak az elérése. Nagyon egyszerű matematikai műveleteket kell elvégezni, viszont itt is az időre hívnám fel a figyelmet. Egy ilyen feladat megértése és a rákiadott feladatnak a megoldására van nagyjából 1,5 perc. És az utolsó pedig, amivel én szembesültem, ez a logikai teszt, ez lényegében egy IQ-teszt. Meg kell mondani, hogy milyen figura is fog jönni a sorban. Ez szerintem talán a legegyszerűbb, és az időben is ez fér bele a legjobban. Az akadályok sikerrel történő leküzdését követően jöhet a következő, már éles kör. Egy szakmailag hozzáértő leendő kolléga az, aki telefonon kérdezget, természetesen ismét az önéletrajz alapján próbálja meghatározni, hogy előzetesen feltüntetett munkatapasztalathoz viszonyítottan megfelelő szakmai színvonalat képvisel az ember. Ez már általában egy izzadósabb kör. Nekem az a véleményem, hogy 1 órás telefonhívásokkal lehet számítani. Amennyiben sikerült a jövőbeni szakmai mentort, esetleg kollégát meggyőzni, jöhet egy jó kis Skype interjú a közvetlen, esetleg egy szinte feljebb lévő leendő főnökkel. Normál esetben ilyenkor részesülnek a felek kölcsönös audiovizuális élményben első alkalommal, ez a kör is fontos, tehát a benyomások kialakítása szempontjából. Ha még itt is minden jól ment, és pozitívak a visszajelzések, akkor nincs más hátra, mint személyes találkozóra jönni az UK-ba. Ekkor feltehetően az eddigi érintett emberek mind összegyűlnek, és egyesített erejükkel szemben van mikor a nyakkendő, de akad olyan is, hogy a sör a legjobb fegyver. Ha idáig eljut az ember, azért már nyeregben érezheti magát. Ami viszont fontos, hogy ilyenkor kell elvégezni a környezetbejárást és a kollégák első felmérését is. A döntés meghozásában ezek sokat tudnak segíteni, hiszen a döntést nekünk is meg kell hozni, nem csak a munkáltatónak. Tudom, hogy ez csak igen lazán kapcsolódik a témánkhoz, de rájöttem, hogy nekünk igazán egy minden igényt kielégítő WC-nk van, hiszen itt látható az a WC papír szelekció, amivel rendelkezünk, tehát mindenki megtalálja a saját maga tetszésére szabott WC papírt. Aki igazán a puritán megoldások híve, használja ezt a félfamentes. Vannak a prémiumabb
az igazán prémium, a kettő közötti kategóriából, aki a kihívást keresi és ennyiből szeretné megoldani, valamint a normál fehér. Végig lehet nézni az előző évek lakáskultúráit, hölgyvilág, 2-3 évvel ezelőtti metró árakkal is meg lehet barátkozni. Még rendelkezünk egy ajándékutalvánnyal is a főzni akarók számára.